Ebben a videóban megmutatjuk, milyen gyorsan és egyszerűen lehet ilyen gyönyörű mohafalat készíteni. Nincs szükséged semmilyen előképzettségre, csak pár alapismerere és néhány tippre, amit a következő videóban megosztunk veled. Ehhez a képhez különböző mohák kombinációját választottam. A teknős gömbmohát, a prémium lapos mohát, a páfrány lapos mohát és a Provenci gömbmohát. A kisebb hézagok kitöltéséhez némi zuzmót is hozzáadtam. A mohafalhoz stabilizált növényeket is fogok használni, hogy érdekesebb hatást érjek el. Stabilizált tiki díszfüvet, Nikoi eukaliptuszt, kétféle zöld árnyalatú amarantot és különféle páfrányokat használok. A moha ragasztásához stabilizált moharagasztót fogok használni spatulával, ami könnyen elkenhető, és sokkal gyorsabban lehet dolgozni vele, mint a ragasztópisztollyal. A kisebb réseknél és a növények egy helyben tartása céljából ragasztópisztolyt is fogok használni. Készítsük elő a ragasztópisztolyhoz való utántöltő pálcákat, valamint az ollót is. A mohafalat könnyen felragaszthatod egy sima lapra, play rétegelt lemez, OSB, kemény lemez, stb. De én úgy döntöttem, hogy egy keretezett mohafalat készítek. Az én keretem mérete 280 cm. Azt javaslom, hogy a gömbmohával kezdjük, amely a legmagasabb, és általában dominál a képen. Ragasztót viszek fel, és óvatosan rányomom az egyes halmokat, úgy, hogy ne legyen látható rés közöttük. A gömbmohákat meghatározott alakúra is lehet formázni, vagy teljesen véletlenszerűen szétteríteni. Én 3 szigetet alkotok, amelyeket aztán további mohával bélelek ki. A gömböket szükség esetén fel is lehet vágni, de én ezt igyekszem elkerülni, ezért olyan darabokat keresek, amelyek egymáshoz illeszthetők. Ha csak gömbmohából készítesz festményt, a vágás nem kerülhető el, ha a széleken vagy a sarkokban lévő hézagokat akarod kitölteni. Az én esetemben azonban erre nincs szükség. A Provenci mohával folytatom, amely alacsonyabb és átmenetet képez a gömb és a lapos moha között. A lapos mohát nagyon könnyű ragasztani, mert könnyűek, azonnal megtapadnak, és sokféleképp alakíthatóak. A lapos moha könnyen vágható ollóval, így szükség szerint igazíthatjuk. A mohát méretre vághatjuk, hogy kitöltsünk egy adott rést, vagy akár derékszögre, és egy sarokba ragaszthatjuk. A kép teljes területét fokozatosan feltöltöttem mohával. A ragasztót lépésenként viszem fel azokra a helyekre, ahová a mohát tervezem ragasztani. A ragasztó nem szárad meg azonnal, így nem kell aggódni, hogy egyszerre nagyobb területet festek meg. Ha valami rosszul sikerül, vagy nem tetszik a moha egy adott helyen, még ebben a fázisban le lehet húzni és ki lehet cserélni. Váltogattam a különböző fajtákat, hogy némi domborzatot hozzak létre, egyes területeken alacsonyabb moha, máshol magasabb moha lesz. A kisebb réseket zuzmóval töltöm ki. Semleges árnyalatot választottam, hogy illeszkedjen a többi mohámhoz. A zuzmót ollóval a kívánt hosszúságúra kell vágni. Ne félj levágni a nagyobb részt. A zuzmóknál számolni kell azzal, hogy jelentős részét kidobjuk, mert a növény felső része a legszebb. Amikor a képet már teljesen beborítja a moha, elkezdem felragasztani a növényeket. A kötegeket kisebb részekre bontom, szükség esetén megrövidítem a szárakat. Ahhoz, hogy a ragasztó ne legyen túlságosan látható, igyekszem a növényeket csak a szárak végeinél ragasztani, hogy az ágak szabadon lógjanak és természetesnek tűnjenek. Ne spórolj itt a ragasztóval, ha azt szeretnéd, hogy a ragasztó az egész növényt egy ponton tartsa.
A ragasztást elfedheted, ha megemelsz egy darab lapos mohát, és a szárakat alájuk dugod, majd összeragasztod őket. Ezután visszanyomjuk a lapos mohát, és az illesztés átfedésben lesz. Fokozatosan keressünk olyan helyeket, ahol a ragasztott illesztéseket el lehet rejteni, vagy ahol a szárakat be lehet dugni egy résbe. Nagyon jó módja egy rés elfedésének vagy egy csúnya hely elrejtésének a Sertularia páfrány. Szépséges hatást fog kelteni a festményen. A növényekből fokozatosan egy ösvényt készítettem keresztben a képen. A csúnyább foltokhoz lógó amaranthusokat adtam, ez a növénytípus különösen népszerű a mohaképeken, és el is fedi a tökéletlenségeket. A kép elkészült, már csak fel kell akasztani a falra. Körülbelül 2,5 órába telt, amíg elkészítettem ezt a mohafalat. A fal nettó területe körülbelül 1,5 négyzetméter, amiből könnyen kiszámolhatod, hogy mennyi időbe telik egy hasonló jellegű fal vagy kép elkészítése. Ezt a bemutatót követve még a kezdők is gond nélkül készíthetnek mohaképeket.